5 bejárt ország után Szingapúrból Kenyába repültünk volna. De ekkor megtörtént az utazók egyik rémálma. Törölték a járatunkat. Tervek nélkül csak álltunk és néztünk. De ahelyett, hogy feladtuk volna és hazarepülünk, hoztunk egy hirtelen döntést. Felültünk egy buszra és átvágtunk vele Malajziába. Ebben a videóban pedig elmeséljük, hogyan lett a katasztrófából életünk legőrültebb kalandja, és hogy mi történt velünk eddig az utunk során. Sziasztok srácok! Hát beszéljünk egy picit arról, hogy mi történt velünk eddig, és hogy hogyan tovább, hiszen törölték a ma esti járatunkat innen Szingapúrból Nairobiba, szóval meghiúsult az afrikai kalandunk, de nem csüggedünk, hiszen lesznek új terveink, vannak ötleteink, hogy mit csináljunk. Az első ötletünk az volt, hogy innen Szingapúrból ma el fogunk menni busszal a maláj határig, aztán pedig onnan meglátjuk, hogy meddig fogunk eljutni, és hogy hogyan. Foglaltunk autót is, aztán ma reggel tájékoztattak róla, hogy a ma esti autót, amit szerettünk volna átvenni, az sajnos nem tudják teljesíteni, úgyhogy azt is törölték, és ugye 18 óra kell legalább az autóbérlés kezdete és a bérlés időpontja között, szóval hát így jártunk, marad a tömegközlekedés, és azzal fogunk ma eljutni valameddig Malajziában. Akkor gyerünk tovább, és akkor mesélünk még egy kicsit a tervünkről, illetve arról, hogy mi történt velünk eddig. Eddig a videóinkban nem nagyon tértünk ki rá, hogy mik voltak a negatív dolgok, amik történtek velünk, mert minket se foglalkoztattak annyira, hanem tudomásul vettük, és akkor léptünk tovább. Kezdjük akkor Kínával. Hát engem személy szerint ott semmilyen negatív dolog nem ért, annak ellenére, hogy egy kommunista ország, és sokan mondták, hogy így bonyolult, meg úgy bonyolult, nálunk tök egyszerűen működött. De tényleg letöltöttünk minden applikációt, amire szükségünk volt, szereztünk kínai telefonszámot, a vonatjegyet is meg tudtuk venni, fordítóval mindent meg tudtunk oldani, mindent meg tudtunk beszélni, és akivel találkoztunk, azok közül mindenki segítőkész volt. Igen, jó, voltak egy kicsi ilyen bakizások a programokkal, amiket ott kell használni, mivel nem tudjuk, hogy működnek azok a programok. Azzal egy picit több idő elment, de az mondjuk legyen az, hogy az én balfékségem, vagy a tapasztalatlanságom, de az nem a rendszer hibája. Az inkább a tapasztalatlanságnak tudható be, hogy először használtuk, és egy picit több időt vett igénybe. Megvan mindennek a rendszere, vonaton ülsz, akkor kell neked helyjegy, hogyha elfogynak a helyjegyek, akkor nincs tovább, akkor kénytelen vagy várni. Ez így működik. Következett Hongkong. Közben nézzétek, itt vannak a kisiskolások, most jelenleg Szingapúrban vagyunk, csak gondoltam, hogy megmutatom. És haladunk most a buszhoz, amúgy felkapjuk a csomagunkat, és akkor indulunk Malajziába, ahogy már a Tomi említette, szóval Hongkongban sem volt semmilyen rossz tapasztalatunk. Annyi volt, hogy amikor átmentünk Hongkongból Makaóba, picit nehezebben ment a buszozás miatt, több időt vett igénybe, mert le kellett szállnunk az ellenőrzés miatt, azt hiszem, hogy kétszer kellett a buszon átszállnunk, egyszer mikor kiléptünk Hongkongból, és utána pedig egyszer, mikor beléptünk Makaóba. Na most a hajón ezt megspóroljátok, a hajón időspóroltok az utazással, hamarabb odaértek, illetve csak egyszer kell átmennetek egy nagyobb ellenőrzésen. Tehát egyszer kell igazából leszállnotok a hajóról, és ott 2 ellenőrzésen mentek át. Egyszer, mikor kiléptek, egyszer meg mikor beléptek. És a hajón van, hogy nagyon-nagyon hullámzik a tenger, vigyetek magatokkal, hogyha ilyen rosszul levősök vagytok, gyógyszert, akkor nem lesz gond. Következett Makaó, amit már mondtunk, ott se történt velünk semmilyen különösebb dolog, ott is normális emberekkel találkoztunk, és ott is, hogyha egy ilyen kisebb probléma volt, akkor megoldottuk. Hogyha érdekel titeket, hogy milyen SIM-kártyát használunk, és szeretnétek ti is igénybe venni, amúgy ez nem reklám, mi mindig ezt használjuk, akkor itt megtaláljátok alul a kódot, úgy hívják, hogy jelszim, korlátlan internetet kaptok hozzá, mi ezt találtuk a legolcsóbbnak, ezt használtuk mindig, úgyhogy mi csak ezért ajánljuk. Link a leírásban, menjetek rá a mi linkünkre, kaptok hozzá 5 euró kedvezményt, és mi is kapunk hozzá, de nekünk ez az üzlet benne. És most így hirtelen eszembe jutott a VPN, amivel szintén az elején nagyon sokat bajlódtunk. Mindenki hirdeti, hogy így NordVPN, meg úgy, vagy azt a másikat, nem tudom, hogy micsodát. Mi nem hiszünk
az ilyenekben, hogy mindig az a legjobb, amit a legtöbbet nyomatnak, megtaláltuk ezt az Express VPN-t, ami zavartalanul működött Ázsiában, Kínában legfőképpen. Sokan panaszkodtak a NordVPN-re amúgy, hogy sokszor megszakad, na ezzel nem volt gond. Ezt bekapcsoltad, ez ugyanúgy ment végig. Ez nem egy reklám, hanem a saját tapasztalatunkat szerettük volna veletek csak megosztani, és nem érdemes mindig azokra az agyon-hype-olt, túl reklámozott termékekre hagyatkozni, mint amikor sokan nyomják a NordVPN-t, vagy ezt a Holafly szolgáltatót, mert mi eddig megnéztük például a telefonkártyát is, és mi ezzel a eSIM-mel sokkal jobban kijöttünk, nem csak hogy korlátlan internetet biztosítanak, hanem végösszegben még sokszor olcsóbb is. Ez pedig közben itt egy elektromos BYD busz, nem sokára jön a miénk. Megvannak a csomagok, indulunk a buszhoz, elhagyjuk Szingapurt, most már megvan a jegyünk a buszra, úgyhogy irány Malajzia. Ha megérkezett a busz, ezzel fogunk átmenni a határon. Előre meg kellett venni a jegyet rá. És közben meg próbáljuk intézni a bérlést, mert másképp nem fogunk ma eljutni Melakkába, hogyha nem szerzünk autót, ugyanis a busz már onnan, Johor Bahruból 9-kor menne, de elvileg nincs már rá hely, vagyis nem engedi, hogy megvegyük a jegyet. Úgyhogy még fogalmunk sincs, hogy hol alszunk, de majd megoldjuk. Egy lágy dudaszó. Már ez megy 4 órája. Közel vagyunk a maláj határhoz. Légkondi maxon. Szóval megérkeztünk Johor Bahruba. De miért vagyunk itt? Hát mert törölték a járatunkat, meg volt a jegyünk Szingapurból Kenyába. 20 órakor repültünk volna ma este, és most így rögtönöznünk kellett, hogy akkor mit csináljunk. Nincs tervünk. Szóval átjöttünk a határon, ez egy ilyen határváros, és fogalmunk sincs, hogy mit csinálunk most. A buszjegy mára elfogyott, az autót lefoglaltuk 2 nappal ezelőtt, aztán reggel jött az e-mail, hogy nincs autó. Ma reggel jött az e-mail, igen. Másik bérlőcéget nem találtunk, mert az összes be van zárva, kivétel azok, akik lehúznak, olyanokhoz nem megyünk. Ilyen most kis neve nincs cégek, ja. Igen, úgyhogy most akkor vagy szállást nézzünk itt, így random, vagy pedig a reggeli busszal megyünk. Nekem van egy ötletem. Igen. Nekem az az ötletem, hogy éhesen nem jó gondolkodni. Menjünk enni. Kuala Lumpurig kéne eljutnunk, de ha már itt vagyunk Malajziában, akkor nyilván nem Kuala Lumpur lesz csak az utazásunknak a célja, hanem azért, hogy olvasgattunk érdekességeket Malajziáról is, legalábbis itt a Szingapúr fölötti részről, mert ugye Malajzia nem csak ebből áll, hanem van neki több része, szigetek, stb. De hogyha sikerülne autót bérelnünk, akkor igencsak fel tudnánk fedezni ezt a részt is, és az tök jó lenne. Akkor mobilak tudnánk lenni, mobilabbak, mint most. Az internet is elment, úgyhogy bejöttünk valami plázába. De mindegy, akkor folytassuk Vietnámmal addig is, amíg megtaláljuk az internetet. Szóval mi történt Vietnámban? Hát ott se történt semmi érdekes. Kedvesek voltak az emberek. Az első talán, ami olyan fura volt, hogy a repülőn hagytam a sapkámat véletlenül. Rögtön észrevettük leszállás után, aztán szóltunk is, hogy ott van a gépen, megmondtuk az ülésszámot, mindent, hogy hol van, hogy akkor légy szíves, akkor hozzák ide, vagy akkor várjuk. És akkor 4 óra után jön egy srác, közli velünk, hogy hát ők nem látták. Aztán eljöttünk végül, belenyugodva, hogy hát oké, akkor nincs meg, de végül írtunk egy üzenetet WhatsAppon, mert megadták az elérhetőséget, hogyha mégis megtalálják, akkor majd szólnak. Írtunk egy üzenetet, hogy abban az esetben, hogyha segít, akkor még fizetünk is, hogy előkerüljön az a sapka. Hát mi történik? 1 percen belül jön az üzenet egy fotóval, hogy megvan a sapka. De hát Richting nem ott volt, ahol lennie kellett volna, mert le volt csak oda dobva a földre, egy másik üléshez. Úgyhogy végül elmentünk az én sapkámért is, elhoztuk,
Az ígért összeg, amit ígértünk érte, azt nem adtuk oda, mégpedig azért, mert nem volt ott az a nő, aki megtalálta, amikor mi mentünk érte, és akkor úgy voltunk vele, hogy amúgy is ez a talált tárgyak osztálya. Tehát ne csak azért adja oda a sapkát, hogy pénzt adunk érte, hanem azért, mert ő ott dolgozik a talált tárgyak osztályán. De előttünk is volt egy problémásabb dolog. Hallottuk, hogy összebeszéltek, ők is ott hagytak valamit a gépen, és azt mondták, hogy na persze, biztos, hogy valaki eltette. Igen, kiválasztjuk a szállást, elmegyünk enni. És akkor holnap reggel indulunk a busszal egészen Melakáig. Na közben már be is sötétedett, de megvan a szállásunk. Autót próbálok hívni, Grebet, most van meg a cím, illetve most írtok WhatsAppon az apartmanból, mert egy apartmant béreltünk, hiszen innen 1 óra 10 perc gyalog, és mi azért béreltünk apartmant, egyrészt mert tök jó áron volt, másrészt meg szeretnénk mosni, van mosógép, most már esedékes az, hogy mosnunk kellene, és akkor megpróbáljuk megszállítani holnapra a ruháinkat. Ugye reggel, délelőtt szeretnénk elindulni busszal, úgyhogy ebben a melegben meg valószínűleg jól meg fog száradni. Fölmegyünk a 35. emeletre, akkor kíváncsi vagyok a kilátásra. Én amúgy úgy élvezem ezt a ilyen kis feladványokat ilyenkor, hogy jutok be, meg hogy se. Nekem ez nagyon tetszik. Megvannak a kártyák. Fú, ez nekem nagyon tetszik. Itt van 2 ágy, meg van még egy szoba. Ott van egy másik szoba, de hát az majdnem ugyanúgy néz ki, mint ez. Holnap indulunk a busszal, és akkor folytatjuk a történetek mesélését, amit elkezdtünk ebben a videóban. Indulunk Malakába, már össze vagyunk pakolva. 10:30-kor megy a busz, 3,5 óra. Itt a kocsi. Elég kényelmesnek tűnnek ezek az ülések, majd meglátjuk, hogy 3 óra múlva hogy fogunk kiszállni belőle. Megálltunk egy kis szünetre így a busszal, de nem volt eseménytelen ez a mai napunk sem, hiszen nekem köszönhetően elindultunk a buszhoz, és ott felejtettem a szálláson ezt a táskát, és aztán intézkednünk kellett, és a buszjegyünket áttetetni 1 órával későbbre. Amúgy a buszjegyért fizettünk összesen kettőnkre 9,5 eurót, szerintem az egy nagyon jó ár. 3,5 órás ez a buszút, és most vagyunk a felénél, megálltunk WC-re, és akkor mindjárt, hogyha mindenki végzett, akkor megyünk is tovább. Egyébként egy nagyon kényelmes busszal megyünk, szóval nincsen semmi probléma vele. Annyi van csak, hogy nagyon fúj a klíma, tehát itt kint 30-35 fok van, és a buszon meg nagyon hideg van. De ki lehet bírni ezt, és a Merci készült kabáttal, meg pokróccal is készültem, úgyhogy el lehet lenni, nincs vele probléma. Szépen karban tartják itt ezeket a kókuszpálmákat a pihenőhelyen. Egy ilyen fizetőkapu utáni pihenőhelyen álltunk most meg, és akkor szépen kifújjuk magunkat. Egy nagyon jó kis kultúrált WC van amúgy itt. Kis büfével, és akkor megyünk tovább. Érkeztünk. Ez itt a pályaudvar, hogyha jól tudom. Terima kasih. Megérkeztünk ide Melakába a hotelhez, és egy olyan 25 perces fuvar volt most, 850 forintot fizettünk érte. A határnál nem voltak ilyenek az árak, a határnál ott drágábbak voltak ezek a taxik, meg ezek a dolgok egyébként. Azt így észrevettük. És a kaja tekintetében is drágább volt. Mivel közel voltunk akkor ott a szingapúri határhoz, én annak tudom ezt be. Itt meg már rögtön azt vettük észre, hogy olcsóbb volt az üzletben a kaja, és olcsóbb volt most a taxi. Amit még elfelejtettem mondani, hogy nagyon sokat sikerül spórolnunk, hogy a Bookingról váltottunk a Tripre, méghozzá Kína miatt, mert ott úgy vettük észre, hogy nagyon sokat használják. Tehát inkább azt használják a foglaláskor, mint a Bookingot, és akkor mindig a Tripen kezdtünk el foglalgatni, és kaptunk érte pontokat, kaptunk egy csomó kedvezményt, jobb árakat. Pénzvisszatérítés, tehát hogy ha foglalsz náluk bizonyos hoteleket, szállodákat,
vonatjegyet tudsz ott foglalni, Mindent, repülőjegyet, tehát repülőjegyet. mindent egy helyen le tudsz foglalni, és kapsz vissza pénzt ilyen pontokban is, és akkor ugyanúgy fel tudod használni. Igen, és akkor mindent ott foglaltunk, és már a legmagasabb fokozatot elértük, és most már tényleg ott tartunk, hogy ez a szálloda is, ahova most jöttünk, ez 12 000 forint volt 2 főre, 2-nkre. Úgyhogy ez egy 5 csillagos hely. És ez annak köszönhető, hogy mindig ott foglaltunk, mert ez a Bookingon sokkal drágább lett volna. Úgyhogy ez csak egy ilyen kis tipp. De te meg itt elköszöntél, közben meg a nézők akkor kíváncsiak rá, hogy akkor Mire? hova megyünk, mert azt megint elfelejtettük mondani. Dehogy kíváncsiak, De? kíváncsiak vagytok? Lefoglaltuk lefoglaltuk az utat. Szóval Kuala Lumpurból indulunk Nepálba, és azt fogjuk majd bejárni. Utána meg nem tudjuk. Először, hát nincs repjegyünk onnan se vissza, tehát lehet, hogy ott ragadunk Matkanduba, akarom mondani Katmanduba. Jó, ez a tervünk, és akkor majd a továbbiakban Majd meglátjuk. majd meglátjuk, hogy mi fog történni, de az izgalmas lesz a hazajutás, hiszen Igen. rengeteg az ilyen arab légitársaság, jók a jegyárak, csak nem repül. Ja, hát ez van, ja. Na, akkor majd a Na. következő részben találkozunk. Sziasztok. Sziasztok, ciao, ciao.